Szép napot, sziasztok! Üdvözlök mindenkit a csatornámon! Az előzőekben megmutattam nektek, hogy beszerzésre került általam egy második R4-es vevőkészülék, azonban ennek a készüléknek számtalan problémája volt. Hogyha emlékeztek rá, akkor a műszerkapcsolót a 4-es 5-ös csőállásba forgatva a műszer az teljes mértékben kiakadt, és a rádió érzékenysége is borzasztóan rossz értékeket mutatott. Első körben arra gyanakodtam, hogy itt a csövekkel lesz probléma, de a műszer viselkedése később arra ébresztett rá, hogy itt mélyebben gyökerező gondok lehetnek a készülékben. És bizony igazam is volt, ugyanis, hogyha megnézitek, itt a műszerválasztó Jaxley kapcsoló, és ezen láthattok már általam kicserélt új ellenállásokat. Ezek 3 wattos, 10 ohmos ellenállások, cserélni kell majd ezeket is. De mindjárt el is mondom nektek, hogy miért. Ezen ellenállások egy része szakadt volt, egy része pedig irreálisan megnyúlott. Ez annyit tesz, hogy az ellenállás értékük sokkal magasabb volt, mint a névleges gyári érték. Itt vannak a kitermelt ellenállások. Ezek között volt olyan, ami szakadt volt, volt olyan, ami 5-6 ohmos volt, volt, ami 10-20 ohmos volt, de volt olyan is, ami egészen a kiloohmos tartományig nyúlt. Úgyhogy ezeket mindenféleképpen cserélni kellett. Miért is volt erre szükség? Azért, mert az RF fokozatnak a csövei, a bemenő fokozatnak a csövei nem kapták meg az anód feszültséget. Csak és kizárólag abban az esetben mutatott a rádió egy picivel jobb érzékenységet, illetve a normális működéshez hasonló jeleket, amikor a műszer kapcsolód bizonyos állásba forgatva, magán a műszeren át záródott az az áramkör, ami az anód feszültséget szolgáltatja a csöveknek, és így működött részben a készülék, messze az optimális tartományon túl. Ez miért is rossz? Egyfelől, mert a készülék így használhatatlan, 2, hogyha a műszeren keresztül záródik az áramkör, akkor ez a szegény kis műszer sokkal nagyobb terhelést kap, mint egyébként amilyen célra ki van találva, és a műszer is tönkre mehet, és a rádió egyéb részei is sérülhetnek. Úgyhogy ezeket mindenféleképpen cserélni kellett. Itt ennek a 2 ellenállásnak a cseréje még hátra van, ilyen sajnos nem volt nekem itthon, úgyhogy el kell mennem majd a kedvenc elektronikai boltomba. Az ellenállás csere méricskélés során egyéb hibákat is felfedeztem. Méghozzá azt, hogy az E10-es cső, bocsánat, fókusz, úgy, tehát ott bent látható az E10-es csőnek a foglalata, az E10-es cső egyáltalán nem kapott fűtőfeszültséget. Ez igazából miért jelent problémát? Nos, ez azért probléma, mert egyfelől akkor ez az áramkör kiesik, és nem véletlenül rakták bele, annak a csőnek ott szerepe, funkciója van. Ez pedig a beat-oszcillátornak a csöve. Másfelől, hogyha a fűtőkörben nem annyi cső vesz részt a fűtésben, akkor a cső fűtőfeszültség az megnövekedhet, ezáltal túlfeszültséget kapnak a csövek, hamarabb kiégnek, illetve a csövek paraméterei is bizonyos százalékban eltolódhatnak egy pozitív-negatív irányba, attól függ, hogy a fűtőfeszültség az hogyan és milyen mértékben változik. Ebben most nem megyek bele mélyebben, úgyhogy itt láthatjátok, hogy van egy kis lyuk. Itt volt egy ehhez hasonló átvezető kondenzátor, ami ripityára volt törve, bevallom, fogalmam sincs, hogy hogyan, hiszen, hogyha megnézitek, akkor az egész készülék benne van egy fémsassziban, a fémsasszin belül van ez a fémsasszi, és azon belül meg ez a harmadik, de valahogy mégis sikerült ennek a kis átvezető kondenzátornak összetörnie. Lényegtelen, egy vezetékdarabbal ezt most kipótoltam, és a tesztek során ez fog szolgálni a csőfűtőkörnek a bekötésére. R4-es rádióról akkor most első nekifutásra szerintem ennyit. Én neki is állok összerakni a rádiót úgy tessék-lássék módon részlegesen. Az előlapot nem fogom visszatenni, hiszen elképzelhető, hogy még egyéb javításokra is szükség lesz, de a részlegesen összeállított készüléken már tudok méréseket végezni.
Valószínűleg lesz egy következő rész is, ott a készülék már teljesen összeszerelt állapotban, vagy részlegesen összeszerelt állapotban lesz, de a tápegységet is gondozásba kell vennem, mert valljuk be, hát így 50-60 év után ez sem tökéletes. Úgyhogy nincs más hátra, mint hogy megköszönjem azt, hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, nézzétek meg a többit is. Hogyha feliratkoztok a csatornára, akkor az újabb baromságaim feltöltésekor automatikusan értesítést kaptok róla. És mindenkinek szép napot! Hello, sziasztok!